A Mercantil Bankliga 10. fordulójában a Budaörs a Tiszakéske csapatát fogadta. Negyedik perc. Petnaházi Márk végzett el szabadugást 17 méterről. Lövése levágódott a sorfalról, majd az ismétlés a jobb kapufa mellett hagyta el a játékteret. 17. perc. Szalai Szabolcs 25 méteres lövését Tud Gábor védte. 33. perc. Erdei a kezdőkör közelépől ívelt szabadugásból az ötösön belülre, az érkező Albert a kapu fölé fejelt. 37. perc. Tóth hibája után Szalai csapott le a labdára, Budaörs 16-oson belül, majd egy cselt követően Alberthez passzolt. Albert közeli lövését Tóth előző hibát javítva védeni tudta. 47. perc. Megszerezte a vezetést a Budaörs. Petneházi passzolt Finklerhez, aki bevezette középre a labdát, majd 17 méterről nagyszerűen tekert a jobb felső sarokba. 1-0. Megszereztük a vezetést a gólszerző 11-essel, Winter András! Az állás, vezetőnk át, kérünk srácok, 49. perc. Büntetőt lőhet a Budaörs. Holcert buktatta a horvátot a 16-oson belül. 2-1 büntetőt Petnaházi maga biztosan a kapu közepébe lőtt az elmozduló Holcert mellett. 2-0. Perc. Winkler a bal szélről passzolt a 16-os vonalánál érkező Sajbánhoz, aki egyből kapura lőtt. Holcert nagy bravúrral kapufára tolta a labdát. 71. perc. Baloldali tiszakécskei szögletet követően Albert kisoldódott helyzetből lőtt a kapu fölé. 76. perc. A hazai védelem bizonytalankodását követően végül Heffler került lövőhelyzetbe a kaputól 20 méterre, de középre tartó lövését Tóth maga biztosan fogta. 83. perc. Gyors hazai kontra végén Vankó passzolt középre Halmaihoz, Holcer nagy bravúrral védett. 84. perc. Megfogyatkozott a tiszakécskei csapat. A kapus Holcer Ádám kapott piros lapot, miután sípszót követően megdobta a Zsidait a labdával. A tiszakécskei csapatnak már nem maradt több csere lehetősége, így a hátralevő percekben Vakler Csaba állt a kapuban. 89. perc. Ott a harmadik budaörsi találat. Kaponcai futott fel a bal szélen, megverte védőjét, majd középre passzolt, ahol az érkező Vankon 4 méterről a kapuba belsőzte a labdát. 3-0. 89. percben 3-0 az állás. Felvetőleg a gólszerző pedig 18-asban Vankó Imre. Véget ért a mérkőzés. A második félidőre teljesen szétesett a Tiszakécske, a Budaörs maga biztos győzelmet aratott. Véget ért a mérkőzés, Budaörs Tiszakécske 3-0. Gratulálunk a srácoknak.